Over the last weekend of April 2017, students in the Szeged Scientists Academy enjoyed another opportunity to meet renowned researchers. Participants at the 9th meeting of Nobel laureates and talented students had a chance to speak to Nobel Prize winner Bert Zachman and Brain Prize winner Arthur Konert, and to show them their work to date. The event had never been attended by so many high school students before. Amíg nem volt támogatásunk, addig minimális külső szponzorokból próbáltuk elérni a középiskolásokat, és hát nyilván nagyon sok gimnáziumot nem tudtunk vagy régiót elérni. Így a magyar kormány támogatása révén ki tudtunk alakítani az országba 12 régiót, ahol középiskolás tanárok toborozzák a diákokat, és ellátogatnak szinte az összes gimnáziumba. Több mint 100 gimnázium van most már becsatolva hozzánk, és ezáltal körülbelül 350-400 középiskolás volt. Itt jövőre még többen leszünk, hiszen a határon túli magyar gimnáziumokból is fogunk várni diákokat. Tehát azt lehet mondani, hogy a létszám 3-4-szeresére növekedett a korábbi évekhez képest. Okay, what's that? And that part was the Renault. Students from the Németh László Grammar School in the nearby town of Hódmezővásárhely prepared an interactive biology lesson for Professor Zachman and Konert. In dissecting a kidney, the students learned about the structure and chief functions of the organ. The prize-winning scientists also joined in the lab work at the end of the lesson. Szakmai ismereteket is tudtam gyűjteni, úgymond, és emberileg is tudtam beszélgetni ekkora emberekkel, és ebből is látszik, hogy ők is ugyanolyan emberek, mint mi, nagyon közvetlenek voltak, tényleg kedvesen álltak hozzánk, és segítőkészek. The students were especially interested in what motivates researchers to achieve the world's greatest scientific results. So the exciting part is to find ways of finding out things. That is for me interesting. How can you become closer and closer in understanding how things work together? I was actually born across the border here in Temesvar, and I went to a school system that was not so different from the school system that is here, and it truly reminded me of my early days. And I have received a very good school training, and I had a feeling that the students had received a training that was at least as good. So enthusiastic students, very qualified, very motivated. The other venue for the 9th meeting was Radnóti Miklós Grammar School in Szeged, where students reported on their scientific activities to date. Experience shows that these meetings make a strong impression on young people. Olyan emberekkel tudnak találkozni, akikről azt tartjuk, hogy a tudományunk csúcsát jelentik, hogy a Nobel-díjat kapnak valamilyen munkájukért. Ez mindenképpen egy olyan lehetőség egy fiatal számára, ami abszolút pozitív és abszolút befolyásolhatja a további tevékenységét. Nagyon motiváló volt abból a szempontból, hogy én még nem tudok dönteni, hogy orvos vagy kutató szeretnék lenni, és ez az élmény mindig elgondolkoztat, hogy inkább a kutatói pálya felé mozdulnék, de persze néha visszazökkenek az eredeti tervemhez, az orvosihoz. Having come to the meeting from nearly every part of Hungary, the high school students enjoyed the lab practice the most. Egy baktériumba viszünk be egy fehérjét termelő gént, és ezt fogjuk megnézni, hogy sikeres lett-e, illetve hogy ez a gén módosította annyiban a DNS-t, hogy a baktérium elkezdette olyan fehérjéket előállítani, amik foszforeszkálnak. Nagyon szeretnénk, ha minden diák részt vehetne, és gyakorlatban is megtapasztalhatná azokat a dolgokat, amiket egyébként mi tankönyvben ugye természetesen megismertetünk velük, illetve elmeséljük, de hát egész más, mikor kezébe veheti a dolgokat, a pipettákat, és láthatja tényleg a baktériumtelepeket, amikről tapasztalatot szerezhet. Viszonylag keveset kísérletezünk, szóval ez különösen nagy lehetőség, másrészt pedig itt fejlett eszközökkel, módszerekkel ismerkedhetünk meg. Mit kell tudnunk a használatáról? Úgy rakjuk bele a folyadékba, hogy szép lassan felengedjük.
Majd ha ügyesebbek lesztek, akkor próbáljátok meg úgy, hogy az egyik kezetekbe fogjátok a csövet, és a másikat pipettáztok. Az évek tapasztalatai alapján mondhatom azt, hogy sok olyan diákunk van, aki ennek hatására dönti el, hogy biológus lesz, és a Szegedet is például ezért választják. Young invitees had the chance to learn about the Szeged Scientists Academy's program for nurturing excellence, to find out from Professor Konert why it is worthwhile to engage in brain research, and to listen to the school's student grantees present their research in English. Today, the Academy has nearly 30 future researchers. Petra Szili was among the first to participate in the program. Az utóbbi években azt értékeltem nagyon, hogy tényleg egyre több hallgató van. Én élvezem azt, hogy egy nagyobb közösség része lehetek, illetve hogy ebben a közösségben most már idéntől vannak olyanok is, akik nem orvostan hallgatók, mert előtte egyedül voltam ezzel. The presentations demonstrated that excellence is being nurtured effectively based on close scientific collaboration between mentor and mentee. A szakmai tapasztalatok azok, amelyeket át tudunk adni, meg tudjuk tanítani nekik azt, amit a laborban napi szinten rutinként végezniük kell, meg tudunk nekik tanítani egy gondolkodásmódot, meg tudjuk nyitni őket nagyobb ötletek irányába, és hát nyilván ők is hozzájárulnak a laboroknak a napi munkájához, tevékenységéhez, hiszen ők is segítő kezet nyújtanak, és azokat a feladatokat, amelyeket már rájuk lehet bízni, azokat önállóan is elvégzik. Úgy érzem, hogy szakmailag is hatalmas előrelépést jelent a program, hogy eljuthatunk különböző konferenciákra, hogy mindenféle tudományos projektben részt vettem, különböző technikákat elsajátíthattam, amire másodévesként a program nélkül nem hiszem, hogy lehetőségem lett volna. Előadhattam konferenciákon, mint például a mostani, vagy a TDK konferencia, úgyhogy úgy érzem, hogy nekem nagyon hasznos volt a program, és nem bántam meg. Professor Zakman, the director of training for the Szeged Scientists Academy, heard all the presentations to the end and personally met the mentors, the students, and the high school teachers participating in the program. These discussions represented forums for collaborative thinking that covered both current issues tied to training as well as options for moving forward. Az a fajta hozzáállása, hogy a professzor úr kezeli ezt az egész programot, illetve hogy egy-egy felépítendő kérdéshez hozzááll, tehát hogy mennyire fontosnak tartja azt, hogy visszajelzéseket kapjon, illetve hogy a problémák, amik megakadásokat okoznak, felvetésre kerüljenek, és azokon tényleg aktívan próbál dolgozni. Nagyon ügyesen rátapintott és jól látta a lényeget, hogy azt mondta, hogy amikor az amerikai tanárok általában pénzért tanítanak, addig mi ezt hazaszeretetből tesszük, meg hát így a tanárok között is még egy hősöknek nevezett bennünket, hát így idézőjelbe téve persze. Tehát az látszik, hogy megbecsüli a munkánkat. Nagyon jó volt azt látni, hogy a professzor úr az nem csak reprezentációs szerepet tölt be, hanem ebből a beszélgetésből az derült ki, hogy ő valóban szívén viseli ennek a képzésnek a sorsát, és ténylegesen érdekli azt, hogy nekünk milyen visszajelzéseink vannak ezzel kapcsolatban, hogy miket kellene változtatni, hogy még jobb lehessen ez a képzési forma. A Bert Szakmannal való beszélgetésünk során arra volt kíváncsi, hogy nekünk, diákoknak milyen problémánk van a programmal, és főleg azért kérte ezt, hogy rájön arra, hogy hogyan lehetne ezt javítani, és hát elég sok mindenről, több mint egy órán át beszélgettünk Szakman professzorral és a Hegyi Péter professzorral és Rakkoncai professzorral is arról, hogy hogyan tudnánk a programot javítani. I was very positively surprised by the lectures they gave yesterday and today. It is a huge improvement compared to last year. It's well organized. So I'm really surprised what happened within 1 year. And now it has to be consolidated. I think the major structure is now in place. And now we have to do the fine work so that it goes smoother. Annyira belelkesedett, hogy most már külön megy a diákokhoz, összeírja a tapasztalatokat, tehát most már évközben is folyamatos vele a kapcsolat, új ötletekkel jön elő, most is, amikor itt volt, több olyan dolgot tudott javasolni, ami valóban nekünk is meggyőződésünk, hogy a program előnyére válik. Lényegesen nagyobb intenzitással vesz részt a munkában, mint ahogy azt mi gondoltuk.
It has now become a tradition to present the Szent Györgyi Talent Award during a folk dance gala. In the organizers' view, this is a good opportunity for young people to discover Hungary's cultural heritage. The Szent Györgyi Talent Award, which is seen as Szeged's own Nobel Prize, was intended by the founders to be presented to a researcher who has made an outstanding one-time discovery. In 2017, the award went to neuroscientist Antal Berényi, whose research area is the establishment of a treatment procedure to reduce the frequency and duration of epileptic seizures. Azért zavarba ejtő kicsit ez a díj, mert hát egy picit álszenten azt lehet mondani, hogy az ember nem csinál semmilyen különlegeset, csak a munkáját végzi. Persze ehhez hozzátartozik azért az, hogy szerencsémre olyan technikai feltételek között és olyan kollégákkal dolgozhatok együtt, hogy világszínvonalú munkát tudunk itthon végezni, és hát ennek az eredménye lesz egy-két olyan felfedezés, ami ahhoz vezet, hogy a helyi közösség is egy ilyen elismerésbe részesít. The goal of the Szeged Scientists Academy has not changed since its founding. It aims to become a new type of education system that provides ongoing quality training at an international standard for the 16 to 36-year-old age group. However, this also calls for ambition on the part of the individual. What counts is really interest and enthusiasm. Yeah. So don't give up, try it, and don't listen to anybody who says it's impossible. It's always impossible. It's always possible if you really try hard.